A csontrendszert az élő emberi test súlyának hozzávetőlegesen 20%-át kitevő része, tehát egy nagyon jelentős mennyiségű csontszövetről beszélünk. A csontokat a szervezetben az ízületeken keresztül szalagok és egyéb járulékos elemek egységesítik csontvázzá. A csontok kemény, szilárd és rugalmas képletek is lehetnek egyszerre. A csontok típusánál négy különböző típust tudunk megnevezni. Vannak a hosszú csontok, a lapos csontok, a légtartalmú vagy pneumatikus csontok, illetve a kövös, szabálytalan csontok. Nagyon érdekes, hogy ezeknek a csont részeknek az összessége milyen komplex feladatokat képes ellátni. Mi a csont alapvető funkciói, vagy a csontrendszerünk alapvető funkciói? Egyrészt meghatározzák a testünk alakját és méreteit. Másrészt védelmet biztosítanak. Elhatárolják a különböző testüregünket. Gondoljunk csak a fejünkre, a koponyaüregünkre, vagy a mellüregünkre, a medencénkre. Ez a csontrendszer az emberi test mozgásának passzív szerve, hiszen enélkül nem tudnánk mozogni. Rengeteg ásványi anyagot raktározunk a csontjainkban, illetve fontos szerepet játszik a savbázis egyensúly kialakításában, illetve fontos szerepe van a méregtelenítésben is, bármennyire is hihetetlenül hangzik laikus fülnek, hiszen a nehéz fémek gyors megkötésére képes, kivédve ezáltal, hogy a káros hatásukat máshol fejtsik ki. És a legfontosabb szerepe a csontoknak nem más, mint a vérképzés. A csontok kapcsán, a csontbetegségek kapcsán egy olyan naív laikusnak az jut az eszébe, hogy csontritkulás. Azt hiszem, nem vagyok egyedül ezzel a gondolattal, hiszen csontritkulás az egy nagyon népszerű, ha szabad ezzel a csúnya szóval érnem, egy nagyon népszerű betegség. A csontritkulást az Egészségügyi Világszervezet az egyik legjelentősebb népegészségügyi problémának nevezte, becslése szerint mint a 60-70 évesek mint egy egyharmadát érinti, és a 80 év felettiek kétharmadát sújtja ez a betegség. Valóban így van-e ez? Magyarországon a WHO szerint 800 ezer és 1 millió között tehető azon betegek száma, akiknek csontritkulással kapcsolatos betegségei, tünetei vannak. Az előbbi becslés szerint a betegségek következtében évente mintegy 30-40 ezer csigolyatörés, 10 ezer csípőtájtörés, 25-28 ezer csuklótájtörés jelenik meg hazánkban. Ezek csak adatok és becslések. Mindenképpen figyelemmel kell követni ezt a csonthoz kapcsolódó betegséget, hiszen ha ilyen sok becsült eset történik hazánkban, akkor ez egy nagyon komoly jelenség lehet. Ezek valójában elszomorító becslések, hiszen a csontunkat érintő betegségek skálája egészen tág, és ha a teljesség igénye nélkül is több csontbetegséget is tudnánk felsorolni, mint például a csont elhalást, vagy a különböző csontképzési problémákat, és nem utolsó sorban a csontrákot. Hogyan betegszünk meg? Mitől betegednek meg a csontjaink? Mi okozza azt, hogy ennyi embernek jelenik meg a csontjához köthető betegsége? Vajon mi kell ahhoz, hogy ez kialakuljon? Miért van az, hogy ilyen nagy számban érinti Magyarország lakosságát? Erről és a csont problémák megoldásáról és a vérképzésről fogunk egy fantasztikus előadást hallani dr. Budai László Károly, orvos természetgyógyász és germán gyógytudomány terapeuta előadásában, és reméljük, hogy ezekre a kérdésekre és még nagyon sok másra is választ kapunk. Miért betegszünk meg? Mi a csont és a vérképzés biológiai programjai? Köszönöm Rékának a felvezetést, és már is tisztázni szeretném, hogy a germán gyógytudomány tárgykörében nem tartoznak bele a balesetek, így a csonttörések sem. De a csonttöréseknek az érdekessége, ugye, hogy amikor a csontok összeforrnak, az adott helyen a csont erősebb lesz, mint volt.
Előfordul az is, hogy nem akar összenőni a csont, ugye ezekből állízületek lesznek, ennek viszont lelki háttere van, egy nagyon súlyos önleértékelés, a töréssel kapcsolatosan megért önleértékelés, mondjuk akinek ezután egy csonttörés a karrierjét töri ketté, legyen ez egy táncos, egy műkorcsolyás, egy sportoló, vagy éppenséggel egy zongoraművész. Tehát ebben az esetben állízületek alakulnak ki, ha az illető természetesen nagyon súlyosan önleértékelésként éli meg magát a törés eseményét, és nem tudja magát túltenni rajta. Aztán a csontritkulásnak is van kétféle oka végül is. Az egyik beletartozik a germán gyógytudományba, mert ugye az lelki önleértékelés, egyenlő önpusztítás, a másik viszont a táplálkozással kapcsolatos oszteoporózis, csontritkulás kialakulása nem germán gyógytudomány, az hiánybetegség. Említetted, hogy önleértékelés konfliktusa szükséges ehhez. Hogyan tudunk erről egy kicsit bővebben tudni? Ki és hogyan fedezte fel a germán gyógytudományt? Hogy jutott el arra a következtetésre, hogy ez a konfliktus áll mögötte? Hát pontosan azzal kell kezdjük, mint minden webkonferencián, hogy bemutassuk a germán gyógytudomány atyát, dr. Rikke Gerd Hammert, aki az élete tragédiájának a következtében fedezte fel mindazt, amiről a következőkben beszélni fogok. A biológiai, értelmes biológiai különprogramok fogalmát ő vezette be a medicinába, rájött arra, hogy azokat a helyzeteket, amit betegségeket nevezünk, azok valójában a biológiánk helyreállító folyamatai. Egy kicsit előre futottam, kezdjük a Hammer doktornak a tragédiájával, hogy aki először hallja ezt a történetet, az is megértse a mai estének is a lényegét. A 19 éves fia a karjai közt halt meg, és két hónap múlva Hammer doktornak egy komoly heredaganata alakult ki, és Hammer doktor elgondolkodott rajta, hogy a heredaganata kapcsolatban kell legyen a fia elvesztésével. És ezen a gondolaton végigmenve jutott el oda, hogy felfedezze az első biológiai természet törvényt, amit még akkor ő a rákvas törvényének nevezett, akkor még nem tudta, hogy valójában öt biológiai természet törvényt fog felfedezni. A rákvas törvényeiben megfogalmazza Hammer doktor azokat a kritériumokat, amelyek ahhoz szükségesek, hogy egyáltalán a biológiai program beinduljon. Vagyis az értelmes biológiai külön program, ahogy azt Hammer doktor elnevezte. A lényeg arról szól, hogy minden érzelmileg megérintett történet, ami váratlanul, meglepetésszerűen és nagyon súlyosan érintett meg minket, magányosan éljük át, és benne ragadunk a konfliktusba. Ez a lelki megrázkódtatás az agy közvetítésével fog szervi elváltozást elindítani. A lélek agyszerv tengelyének a leírása és tudományos táblázatba való foglalása egy hihetetlen nagy munka, felbecsülhetetlen értékű. Hammer doktor ezt az öt kritériumot a fiára való tekintettel Dirk Hammer szindrómának nevezte el, rövidítve DHS. Tehát ez az érzelmi megrázkódtatás, ami az agy közvetítésével szervi szintű elváltozást indít el. Vagyis a szervi elváltozásból az eseménynek az érzelmi oldalára rá tudunk kérdezni, de magát a történetet mindig a paciens fogja megtalálni a saját életében. Ne feledjük, hogy a DHS pillanatában kialakulnak az úgynevezett sinek, vagyis rögzülnek a körülmények, és ha nem érzelmileg oldódik fel az érzelmileg elindított konfliktus, akkor ezek a sinek fognak arról gondoskodni, hogy beinduljon az értelmes biológiai különprogram már újabb konfliktus nélkül is. Ezért van olyan dolog, hogy valakinek lezajlott egy története, aztán 10 év múlva újra ismétlődik, és nem érti, hogy miért. A rákvas törvénye, hát hogy mondjam, abban az időben, 1981-ben
kiütötte a biztosítékot, és Hammer doktor teljesen meg volt győződve az igazáról, hiszen több mint 200 betegen ellenőrizte mindazt, amit mondott. Az egész munkássága arról szól, hogy mindent tökéletesen ellenőrzött, de végül is nem engedték dolgozni, eltiltották a munkától, megtiltották meg, hogy egyáltalán betegekkel foglalkozzon. Így egy csomó kérdés még, hát hogy mondjam, megfejtésre vár. A lényege minden történetnek az, hogy egyetlen valóság az, amit a beteg megél. Tehát az, hogy mi történt vele, az mindenki el fogja tudni mondani, de az, hogy ő mit élt meg, az csak ő fogja tudni elmondani. És itt egy olyan történetet ír le Hammer doktor, amikor ugye a történet ugyanaz, az ágyban találja férjét egy másik nővel egy hölgy, aki hazamegy, és annak függvényében, hogy hogyan éli meg ezt az egész történetet, különböző hát válaszokat fog ráadni, részleteket tessenek az ötbiológiai természettörvényben keresni, itt most csak röviden foglalnám össze a lényeget. A második biológiai természettörvény arról szól, hogy minden értelmes biológiai különprogram két szakaszban zajlik, ha egyáltalán megoldódik. Itt láthatjuk az időtengelyt, és rajta megtaláljuk a DHS-t, vagyis a lelki érzelmi becsapódás pillanatát, ez elindítja a konfliktus aktív fázist, és amikor megoldásra kerül a történet, akkor természetesen jön a megoldási fázis. A konfliktus aktív fázisra az jellemző, hogy stresszben vagyunk, feszültek vagyunk, idegesek vagyunk, ketyeg a szívünk, emelkedik a vérnyomásunk, légzésszámunk, és tudja mindenki, hogy aki stresszben van, annak hideg a keze, hideg a lába, és ezért kék színnel jelezte Hammer doktor a konfliktus aktív fázisnak a grafikonját. Amikor megtörténik a megoldás, a KM a konfliktus megoldását jelenti, elindul az a szakasz, ami valójában egy gyógyulási szakasz. Ennek három lépése van, az első az exudatív, a második az epileptoid krízis, a harmadik pedig a hegesedési fázis. Az exudatív fázis annyit jelent, piros szín arra utal, hogy meleg tünetek fognak, vagyis gyulladásos tünetek fognak megjelenni. Ekkor érezzünk fájdalmat, mert gyulladásunk van, duzzanatunk van, nem fog jól mozogni az a bizonyos részünk, ahol éppen a gyógyulási szakasz zajlik, és a duzzanat, a pirosság, a fájdalom és a működés csökkenés a mellett ugye folyadék áramlik be ebbe az adott területre, és ez a beáramló folyadék fokozva a duzzanatot, fokozza a fájdalmat, és ha csontokra gondolunk, akkor ugye el tudjuk képzelni, hogy mekkora fájdalom lép fel a megoldási fázisban a csontokban. Azt tudja mindenki, hogy a legerősebb fájdalmak a csont szintjén jelentkező fájdalmak, hogy miért jelentkezik, és hogyan azt majd a következőkben részletezem. Az epileptoid krízis annyit jelent a csontoknál, hogy elmúlik a fájdalom rövid időre, és kinyomódik az a rengeteg víz, ami a csontokban, illetve az agyi relékben is összegyűlt, tehát megszűnik a fejfájás, megszűnik a csontfájdalom, és rengeteg vizeletet ürítünk. Ezután jön ismét egy meleg fázis, a hegesedés. Ez az a rész, amikor a csontokba beáramlik a méz, és megerősödik a csont, és a program végére erősebb lesz a csont, mint volt. Ez a biológiai értelme különben az önleértékelésnek, mert itt minden esetben a csontoknál a DHS egy nagyon súlyos önleértékelést jelent. Természetesen a csontoknak a szöveti átalakulása a vérképzésre is kifoghatni. Nos, miért van az, hogy elakad a program? Egyszerű a történet azért mindösszesen, mert nem záródik be. Ha megoldásba se jutott, ugye meg nem oldott konfliktusról beszélek, és ez folyamatosan fennáll, természetesen, hogy ez lesz a csontritkulás kialakulásának a története. Ezek olyan változások az életünkben, amelyek hát nagyon komoly és mély érzelmi tartalommal bírnak. Nem véletlen, hogy a hölgyeknél a klimaxnak a beállta
egy ilyen súlyos önleértékelést jelent, hiszen már nem az a nő, aki volt, már nem fognak neki májusi szerenádot adni és virágkosarat tenni az ablakába, és az, mindaz, ami addig az életében igen nagy küzdelemnek számított, ugye a menzeszek és a tamponok és minden fájdalom, ami a hormonálisan aktív fázisára jellemző volt, ugye most nincs. És ugye ahelyett, hogy annak örülne, hogy ezekkel a dolgokkal már nincsen problémája, ő leírja magát minden szinten, mint nő, mint anya, meg bármilyen szinten, és ez a súlyos önleértékelés, ez a csontokat érinti, és az állandó mézvesztés, vagyis a csontoknak a pusztítása a csontritkuláshoz fog vezetni. Persze ehhez nem kell valakinek hormonális változást megélnie, hisz járt nálunk olyan fiatal ember, aki még hány hónappal előtte, vagy 4 hónappal előtte ugye hegyet mászott. Igen. És mire hozzánk ért, már üvegcsontbetegségben szenvedett. Függő gyógyulásban maradt az egész történetes. Ha már függő gyógyulásról beszélek, akkor rövök ide az alsó grafikonhoz, mert ez azt jelenti, hogy a csontszövetét állandóan bontja, és egy kicsit mindig gyógyítja, és ezért állandó fájdalom jelenik meg az életében, és közben a csontjait olyan mértékben lebontja, hogy gyakorlatilag a röntgensugár átmegy rajta, és úgy néz ki, hogy mintha üvegből lennének a csontjai. Tehát a függő gyógyulás az üvegcsontbetegségnek a magyarázata, illetve az állandó megszűnni nem akaró csontfájdalomé. A policiklikus lefolyás annyit jelent, hogy vannak fájdalommentes időszakok, amit látjuk. Ne felejtjük, hogy konfliktus aktív fázisban sincsen csontfájdalom, mindig a megoldási szakasz az, ami fájdalommal jár. Ez az egész mind azért lehetséges, mert valójában a megoldás nem megoldás. Nem érzelmileg tettük rendbe magunkat, hanem csupán lekerültünk a sinekről, azokról a körülményekről, amelyekben mi az súlyos önleértékelést megéltük. Tehát csak azt tudom mondani, hogy az egyetlen megoldás tisztázni az önleértékelés témáját, és azt megoldani. Na most, ha adott csontoknak van, csak adott csontokon mutatható ki csontritkulás, vagy bizonyos lyukak kialakulása, akkor annak pontosan adott az az érzelmi tartalma, ami ahhoz a csonthoz kötődik. Nem véletlen az, hogy melyik csontunkban indul el a csontritkulás. A következő harmadik biológiai természettörvényben Hammer doktor gyakorlatilag az embriológiára teszi le az egész tudásának az alapját. Ugye az, hogy embriológia, vagy egyetfejlődés, az egy ismert vizsga minden orvostan hallgató számára, hiszen ebből mindannyian levizsgáztunk, a méhen belüli 9 hónapról szól, hogy a megtermékenyített petesejtből hogyan alakul ki a megszületett gyermek. Nos, ezzel senkinek, gondolom, mármint tudományos körökben nincsen kétsége, ez régóta leírt dolog, és ha belegondolunk abba, hogy sejtekből vagyunk felépítve, amelyek működnek, akkor nyilvánvaló, hogy minden, ami a szervezetünkben történik, az a sejtek szaporításáról, a sejtek sorvasztásáról, vagy a működésnek a módosításával áll kapcsolatban. A Hammer iránytűt itt is láthatjuk, és felette színek jelzik azt, hogy mi történik. Vagyis a konfliktus aktív szakaszban a sejteknek a szaporítását indította el a szervezetünk, akkor a megoldási szakaszban a felesleges sejteket le fogjuk bontani, például egy mandula gyulladás kapcsán. Ha viszont a konfliktus aktív szakaszban a sejtek sorvasztásával kezdtük a biológiai programot, akkor a megoldási szakaszban ezeket a sejteket vissza fogjuk építeni. Ha pedig működésváltozást indítottunk el a túlélés érdekében, akkor nyilvánvaló, hogy a működést helyre fogjuk állítani a megoldási szakaszban. A 3 csíralemeznek a keresztmetszetét láthatjuk itt, sárga, narancs és piros színekkel jelölve.
a megfelelő agyi képletekkel, idegi központokkal, amelyek irányítják az adott csirelemezből származó szerveinket, szöveteinket, sejtjeinket. Az agytörzs a falat konfliktusokat oldja meg a szervezetünk számára, minden falat, ami kell nekünk a túléléshez. Erre mind, ezt mind meg kell kapjuk, és a cél érdekében mindig szövetet szaporítunk. Nem csak a táplálékfalat, falat konfliktus, hanem a levegőfalat és a vízfalat is falat konfliktus a biológiánk számára. Mindhárom esetben szövetet szaporítunk, konfliktus aktív szakaszban majd lebontjuk a megoldáskor, gyulladásos tünetek következtében természetesen. A levegő, a víz és a táplálék az alapvető feltétele az életnek, és mivel ugye levegővel bírjuk ki legrövidebb ideig, nyilvánvaló, hogy a halálfélelmi konfliktus mindig a tüdőszövet szaporulatát fogja elindítani, és megint kiemelném, hogy nem a dohányzás okozza tüdőrákot, amint ezt a különböző vizsgálatok már bebizonyították, a tüdőrákban meghaltak több mint kétharmada soha nem dohányzott, de volt halálfélelmi konfliktusa. Ez nem azt jelenti, hogy a dohányzás egy egészséges dolog, és természetesen, ha valaki egy vagy két szál szivarat vagy cigarettát elszív a kávéjához, attól még nem lesz tüdőrákja. Egy másik kérdés az, ha átmegy mérgezésbe, és mérgezi a szervezetét a napi másfél-két doboz cigarettával. Tehát itt tegyünk azért különbséget az élvezeti cikk és a mérgezés között. Csak azért szeretném ezt tisztázni, mert ismételten kapok megjegyzést, hogy mondhatok olyat, hogy a dohányzás nem okoz tüdőrákot. Erre nem akarok most itt kitérni, a tüdővel kapcsolatos előadásban erről beszéltem részletesen. Tehát levegő, víz és táplálék falat kell ahhoz, hogy túléljünk. Ezt az agytörzs irányítja, és a fényfalat, vagyis az írisznek, és a hangfalat, vagyis a középfülnek a működését is az agytörzsi központok irányítják. A mezoderma, vagy középső csirralemeznek a sejtjeit két idegi központ irányítja, az ősi mezoderma sejteket a kisagy, az új mezoderma sejteket a nagyagy fehér állományában lévő relék. A kisagy a támadással, bemocskoltsággal kapcsolatos konfliktusokat fogja megoldani számunkra, a hozzátartozó szövetek felszaporításával konfliktus aktív szakaszban, majd gyulladásos tünetek között lebontjuk a megoldási szakaszban, épp úgy, mint ahogy azt az endoderma, vagy belső csirralemeznél már hallottuk. A bemocskoltsággal, támadással kapcsolatos tünet, szöveteink, amelyek reagálnak, az írha, a hashártya, mellhártya, a szívburok, és az írhának a függelékei, a verejtékmirigyek, fagyúmirigyek. Mivel az emlőmirigy egy módosult verejtékmirigy, ezért őrá speciálisan a gondozási konfliktus vonatkozik, vagyis amikor túlzásba visszük az aggódást, túl sokáig, túl erősen aggódunk valakiért, a gyermekünkért, anyánkért, vagy valaki másért, aki nem az anyám és nem a gyermekem, az mind partner. Itt jön be a kezesség kérdése, és innen tisztázható, hogy miért a jobb, vagy miért a bal melle érintett valakinek egy melldaganat során. Nem véletlen ez sem. Pontosan meghatározható. A nagyagy fehér állományának a idegi központjai reléi a mozgással kapcsolatos szöveteinket irányítják. Itt a konfliktus tartalom mindig az önleértékelés, ami azt jelenti, hogy konfliktus aktív szakaszban az ide tartozó szöveteket először sorvasztjuk, pusztítjuk, a megoldásban pedig visszaépítjük gyulladásos tünetek közepette. Nyilván a mozdulatnak az alapját a csontok adják meg, azért van itten narancssárga baba csontváza ábrázolva. A csontokat ízületek és inak kötik össze, ez a második szövet, ami az önleértékelés, amit az önleértékelés és önpusztítás érinteni fog. A harmadik az izomzat, mert ugye az izmok azok, amik elvégzik a mozdulatot, a csontok passzív elemek. Az izmokat erek látják el, osztóerek, gyűjtőerek, nyílókerek, ez a negyedik szövet, és az ötödik pedig a zsírszövet, illetve a kötőszövet, ami a legenyhébb önleértékelési konfliktus kapcsán fog sorvadni, majd visszaépülni. Erről volt szó
Két héttel ezelőtt, amikor az elhízásról beszéltem, és ugye most már ez is elérhető webkonferencia anyag a weblapról. Akit érdekel, újra meghallgathatja. Tehát önleértékelés, önpusztítás, és a lényeg, a biológiai értelem a program végén valósul meg, amikor is az, amit visszaépítettünk, az erősebb lesz, mint volt. A külső csiralemez, ektoderma sejtjeit az agykéreg irányítja, és ide nagyon sokfajta konfliktus fog becsapódni. Amit itt látunk pirossal jelezve, ez az elválasztási konfliktus, ami annyit jelent, hogy elválasztás, elválasztódás, két vége van, mint a botnak, nagyon szeretnék, vagy nagyon nem szeretnék elválasztódni valakitől. Mindkét esetben a bőrünk felhámja lesz érintett, ezt sorvasztjuk konfliktus aktív szakaszban, erős, durva elválasztási konfliktus esetén még emlékezetkiesésünk is lesz. A legdurvább elválasztási konfliktus viszont nem csak a felhámot érinti, hanem a csontoknak a hártyáját, a periosteumot is, és csak azért említem meg, mert a mai nap erről is szó lesz. Tehát elválasztási konfliktusban beindul a szöveteknek a sorvadása, a bőr felszínén nem lesz érzékenység, teljesen érzéketlen, hűvös lesz a bőr, ezt neurodermitisnek nevezik, megoldáskor viszont jönnek a gyulladásos tünetek. A csonthártyánál a történet a fájdalom megjelenése fordított. Az agykéreg vezérli még a mozgásokat is természetesen, az akaratlagos mozgásokat, itt van a mozgató központ is, tehát az izmok mozgását, az agykéreg irányítja az izmoknak a táplálását, vagy sorvasztását, ugye, az egy alsóbb agyi központ, a fehér állományban levő relék irányítja. Az agykéreg a birtok konfliktusokat is rendezi, amelyekbe a birtok féltése, elvesztése, a bosszankodás, a területkijelölés, identitás konfliktus, szexuális konfliktus és rémületfélelem tartoznak. Ezeknek a konfliktusoknak a halmozódása a viselkedésünkre is kihat. Ugyanakkor az agykéreghez jön minden érzékszervünknek az ingerülete. Ugye tudjuk, hogy a látás hátul a nyakszirti lebenyben alakul ki, és minden hátulról, vagyis múltból érkező konfliktusunk az a látásunkat fogja befolyásolni. A homlokunkban a telepatikus ablak van, ahogy azt Hammer doktor leírja. Ide a jövőből érkező félelmeink fognak becsapódni, minden félelem, ami a jövőre kivetített félelem az a homloklebenyt fogja érinteni. Erről is volt már szó előző webkonferenciákon. Lásd, non-Hodgkin limfóma és a gojva. A kép, amit itt mutatok, ez azért nagyon fontos, mert nagyon-nagyon jól ábrázolja Hammer doktor itt, hogy valójában a három csiralemezből alakul ki minden szervünk, minden szövetünk, és természetesen ezek a sejtek egy életen keresztül azt a funkciót fogják ellátni, amit ők ebben az állapotban kaptak. Tehát egy prostata sejt, ami szintén ugye a belső csiralemezből származik, az nem fog sohasem a csontba átétet csinálni, hiszen a csont az új mezodermális, tehát nem fog csontszövetté alakulni. Csak már is tisztázni szeretném a metasztázisok kapcsán felmerülő hipotéziseket. A negyedik biológiai természettörvény a helyére teszi a mikrobákhoz kötődő kérdéseket is, és szeretném kiemelni, hogy a bennünk lakó gombákról, baktériumokról és vírusokról van szó. A bennünk lakó gombák, baktériumok és vírusok a mi barátaink, a mi mikrosebészeink. A gombák és a TBC baktériumok azok, amelyek segítenek lebontani a feleslegessé vált sejteket, ami a konfliktus megoldásakor ott van, és a hiányzó sejtek visszaépítésében a baktériumok és a vírusok segítenek nekünk, és ezek teljesen, amint látjuk, csiralemezhez kötötten fognak működni. Tehát teljesen természetes, hogy egy mészáj nyálkahártyán a humán papillomavírus kimutatható lesz, hiszen neki az a dolga, hogy a mészájsebb visszaépítésében segítsen.
Vagyis nem ő a mészájsebb kialakulásának az oka, hanem ő épp az, aki segítene visszaépíteni, csak le kellene zárni a hölgynek az illető, a vonatkozó szexuális konfliktusát, féltékenységét, vagy akit érdekel részletesebben, a női bajokról szóló webkonferencianyagban hallgathat róla előadást. Tehát szeretném tisztázni, hogy a bennünk élő vírusokról, baktériumokról és gombákról van szó, és nem a biológiai fegyverekről. Mert bizony, ilyenek is vannak, és természetesen, hogy azok a velünk nem szimbiózisban élő kórokozók, amelyeket a környezetünkbe fognak bocsátani, vagy éppenséggel táplálék útján jutnak a szervezetünkben, azok igenis betegségeket fognak bennünk elindítani. Az ötödik biológiai természettörvény az helyére teszi és megkoronázza Hammer doktor munkásságát, hiszen kijelenti, itt van idézőjelben, hogy a betegségeknek biológiai értelme van. Tehát valójában gyógyulunk akkor, amikor mi betegnek hisszük magunkat. És ha tudjuk, hogy ez az átmeneti gyulladás, fájdalom, gyengeségérzet, láz, levertség, ez a gyógyulásunknak a tünete, akkor már nem fogunk pánikolni, akkor már tudni fogjuk, hogy helyre tettünk valamit, és ha nagyon, hát mondjam, valamilyen szinten ismerjük a germán gyógytudománynak az alaptéziseit, akkor konkrétan választ kaphatunk arra, hogy mit tettünk helyre, és mire kell vigyázzunk, hogy ez a program kifusson és ne akadjon el. A keddi webkonferenciák és a szerdai webkonferenciák is pontosan azt a célt szolgálják, hogyha valaki elakadt és nem találja a választ a tüneteinek a megmagyarázására, lehetősége legyen kérdezni és választ kapni arra, hogy valójában mit kell neki helyre tenni és mire kell vigyáznia. Tehát a betegség gyakorlatilag a fejlődés történet az embriológia szempontjából teljesen értelmezhető folyamat, és nem arról van szó, hogy a szervezetünk egy vegyi elemekkel, fehérje részecskékkel, molekulákkal teli nagy zsák, ami nagyon könnyen megbetegszik, tele van hiba lehetőségekkel, és ezért folyamatosan nekem mennem kell, hogy megnézem, hogy vajon egészséges vagyok-e. Aki megismeri a germán gyógytudományt, az másképpen kezd gondolkodni, hiszen a germán gyógytudomány alapot ad a megértéshez. Mégpedig rájövünk arra, hogy a betegségek nem függnek nemtől, kortól, etnikai hovatartozástól és minden olyan dologtól, amivel ugye a akadémikus orvoslás foglalkozik, még a dohányzástól sem függ valakinek az élete. A fel nem oldott konfliktusoktól viszont függ, kérdés, hogy hány meg nem oldott érzelmi konfliktuson van, mert ezek fogják aztán a változatos tüneteket okozni az életünkben, és az, hogy mikor milyen betegség, illetve biológiai program kerül sínre, ez meg fogja határozni azt, hogy mikor milyen tüneteink lesznek. A klinikai lefolyást pedig az fogja meghatározni, hogy egyáltalán a lefolyás az függő gyógyulás vagy policiklikus lefolyás. A konfliktusok halmozódása pedig a személyes személyiségünket is meghatározza. Erre próbáltam utalni, amikor a birtokkonfliktusokat felsoroltam, a hangulatváltozásainkat is megváltoztatja. A germán gyógytudomány a fel nem oldott lelki-érzelmi konfliktusok feltárásával valós megoldást ad a gyógyulásunkra. Itt nem a következményeket kell nekünk eltüntetni, a tüneteket tünetileg eltüntetni, hanem meg kell oldani magát a konfliktust, a feltárt konfliktust, és onnantól ez az egész nem fog ismétlődni. Valóban tudomány, mert reprodukálható. Ez egy nagyon lényeges kérdés a tudományban, hogy kijelentek valamit, és az hogyan működik. Nincs különbség aközött, hogy az ember, akit ez valamilyen lelki probléma érintett, hogy milyen nemhez, fajhoz, valláshoz tartozik. A halálfélelmi konfliktus a bantunégertől az eszkimóig mindenkinél tüdőszövet szaporulatot fog elindítani. Ez tény.
nem a statisztikán és nem az állatkísérleteken nyugszik, nem kell állatkísérleteket végezni a germán gyógytudományban, hanem az embriológián nyugszik és az ötbiológiai természettörvényen. Teljesen egyszerű, logikus, mindenki által megérthető, csak pontosan az a gyengesége is, ami az ereje. Vagyis tudom, hogy mi okozta a programot, de ha ezt érzelmileg nem oldom fel, akkor szenvedhetek tovább tudományosan. Az új mezoderma sejtjeit tehát a fehérállomány reléi irányítják. Itt láthatjuk a képen azt az agyi metszetet, ami a fehérállomány reléit ábrázolja. A konfliktus tartalom, vagyis a DHS, amiről szól maga a konfliktus, hogy miben írtam le magamat, meghatározza a szövet pusztítás helyét, és a Hammeri Goetz-nak a helyét mondjuk az agyi térképen. A konfliktus ereje pedig meghatározza, hogy milyen szövetek lesznek lebontva az adott helyen. Tehát, hogy csont, hogy izület, hogy izom, hogy ereg, vagy zsírszövet, vagy kötőszövet. Tehát azt értsük meg, hogy a legsúlyosabb leértékelés az mindig a csontokat érinti, de az új mezoderma sejtjeinél konfliktus aktív fázisban nincs fájdalom. A fájdalom az a megoldási szakaszban érkezik, a konfliktus megoldása után, vagy ha éppenséggel ugye nem megoldódott, csak lekerültünk arról a bizonyos konfliktusról, akkor beindul a gyógyulás, mert éppen nem azzal vagyunk elfoglalva. Ne felejtjük el, hogy a biológiánk mindig azzal van elfoglalva, ami előtte van. Vagyis az állatoknál azért nincsen krónikus betegség, mert ők a pillanatban élnek. Minden pillanatban el kell döntsék azt, hogy üs vagy hús. Az ember viszont nem él a pillanatban, vagy a múltban van, vagy a jövőben, de legkevesebbet a pillanatban van. A pillanatban lenni annyit jelent, hogy figyelni. Figyelni arra, ami itt és most van. Ez az egyetlen valóság. De ha én ebben a pillanatban még mindig egy múltbeli érzésen rágódok, még mindig azzal vagyok elfoglalva, hogy ki mit mondott nekem, akkor természetesen erre fogunk reagálni. És mivel, hogy nem egy konfliktusunk van, hanem számtalan, úgy van miben válogatnunk, volt konzultáción olyan páciens, akinek 31 aktív konfliktusa volt, és még gratuláltam neki, hogy még él. Tehát a biológiánk mindig a túlélésért és a faj fenntartásáért dolgozik, ezt ne feledjük. De ha nem vagyunk hajlandók a pillanatban megjelenni és békében élni, akkor a természetesen, hogy a futóprogramok fogják rángatni a biológiánkat. A tüneteknek a helye, az természetesen attól függ, hogy éppenséggel mi az az érzelmi tartalom, ami éppen bennünk súlyos önleértékelést indított el. A múlt héten beszéltem az ízületek kapcsán egy néhány dologról, az csak nagyon röviden, hogy az intellektuális képességünkkel kapcsolatos súlyos önleértékelés mindig a koponyánkat fogja érinteni, és hogyha ezt a folyamatot függő gyógyulásba vagy policiklikus lefolyásba teszem, akkor a csontok lebontása, visszaépítése egyre vastagabb koponyacsont létrehozását fogja okozni, ezt Paget-kórnak nevezik a medicinában, és az egyre nagyobb kalapok betegségének nevezték. Ritka történet, tudós emberekre jellemző természetesen, mert hol nagyon okosnak, hol nagyon hát butának hiszi magát, és ezek a dolgok a koponya csontjára fognak hatni. Ez azt jelenti, hogy ahova asszociálom az önleértékelést, arra szervre ott fogom bontani a csontot. Gondolok itt az előbb elhangzott példádra, drága Karesz, hogy amikor valaki a butaságát, vagy az ostobaságát fejezi ki, akkor mindig a fejére mutat, tehát hát azért az ott ilyen. Bont, mert oda asszociál. Hát ebben az esetben így van, de vannak egyéb helyek, ahol nem pontosan így van. Hát azért kell csontvázban tudni azt, hogy milyen érzések vonatkoznak konkrétan az adott csontra vagy ízületre. A butaságunkkal kapcsolatos önleértékelés az mindig a fejünket érinti, és nyilván, hogyha csak az a szokásom, hogy mindig azt mondom, hogy milyen hülye vagyok,
De annyira nem veszem komolyan, de azért mégiscsak frusztrál, hogy már megint egy hülyeséget csináltam, az nem a csontomat fogja érinteni, hanem adott esetben az agynak az erejét, és ez az állandó lebontok, visszaépítek történet az agyi érelmeszesedést fogja Ó, ez nagyon jó előidézni. hír. Nézzük tovább, meséld el, hogy az előttünk lévő csontvázon mi mit jelent. Találkoztam olyan pácienssel, akinek a szemüregének a vékony csontja eltűnt, és a szemgolyó az agyburokkal érintkezett. Jó. Olyan fokú önleértékelést élt meg azzal kapcsolatosan, amit látott. És természetesen, hogy találtak rá olyan megnevezést, amivel összeadták az agyburkokat a szemgolyóval, de magát a konfliktust azt nem tisztázták. Természetesen, hogy a fogak azok mindig a harapással kapcsolatos konfliktusokkal vannak kapcsolatban, a tápcsatorna felső szakaszáról szóló webkonferencia anyagban ezt tisztázom, mert háromféle módon is szétszedhetjük a fogunkat, illetve a fogint. Az állkapcsom mindig azzal kapcsolatos, hogy valamit képes vagyok, vagy nem vagyok képes széttépni. Ugye látunk már kutyákat veszekedni egy darab rongyon, hogy igen, rángatják, beleragadnak és rángatják mind a ketten. Na most, ha én azt élem meg, hogy képtelen vagyok széttépni a vetélytársamat, vagy bárkit, akit szét tudnék tépni, lehet az az apám is, mert veri az anyámat, szóval az én megélésem az egyetlen valóság, akkor nyilvánvaló, hogy az állkapcsomat fogom lebontani, majd visszaépítéskor, hát igen, kellemetlen tüneteket fog ez számunkra csinálni. Mi a helyzet a nyakkal? A nyakunk, ugye már is magyar ember azt mondaná, hogy a nyakassággal kapcsolatos, tehát a nyakasságunk az az igazságérzetünk, ugye? Tehát amikor nekem nem adnak igazat, pedig nekem igazam van, és küzdök az igazamért, na ez lesz az, aki egyfolytában bíróságra jár, és egyfolytában fáj a nyaka. Igen, annak egyfolytában igaza van? Vagy igazának kell lennie? Tehát... Ne, az a problémája, hogy nem adják meg neki az igazát, és ezért fogja lebontani a nyakát. És amikor megkapja az igazságát, vagy valami másban igazat adnak neki, akkor a nyakfájását helyre teszi, csak hogy csókolom. Egy ilyen embernek nem egy futó igazság problémája van, az ilyen embernek az alap hozzáállása az élethez, az igazságnak a keresése. Mátyás király évében ez nagyon aktuális. Mi a helyzet a vállakkal, Karász? A vállak arról szólnak, amikor én voltam igazságtalan valakihez. Ez azt jelenti, hogy úgy élem meg, hogy rossz anya voltam, vagy rossz párja voltam a férjemnek, vagy a feleségemnek. Ez így van szó szerint leírva Hammer doktor könyvében, de hogyha engem az bánt, hogy rossz anya voltam, az nem azt jelenti, hogy furdal a lelkiismeret. Nem azt jelenti, hogy igazságtalan voltam a gyermekemhez. Nem voltam fair vele szemben, nem, nem adtam neki igazat. Így pedig... van, és hát itt megint jön az anyagyerek és partner oldal természetesen, és ez érinti az egész váll övet. Érinti a felkarcsontnak a hónaizületben résztvevő részét, érinti a klavikulának, a kulcsontnak is ezt a végét, és a, természetesen a szkapulának, lapockacsontnak magyarul az izületben résztvevő végét. Tehát erről lenne itten szó. Természetesen, hogy a mellkas alakjával kapcsolatos önleértékelés a bordákat fogja érinteni. A gerincoszlopom az mindig rólam szól. Ugye a nyakam arról, hogy igazam van, a háti rész azzal, hogy mindaz, amit alkottam, az tönkrement. Nem véletlen, hogy háti szakasz fájdalma általában az embereknek úgy 40 év után jelentkezik, mert elérte egy korszakot, és rájött arra, hogy te jó Isten, hát ezt nem így képzeltem el. Vagyis tönkrement az életművem. Addigra az embert már éri elegendő csalódás ahhoz, hogy leírja magát, és ez a hátát fogja érinteni. De a személyiségében megélt önleértékelés mindig a derekát fogja érinteni az embernek. És csak megemlíteném, hogy ha valakinek prostata műtéte volt, és ugye amiatt már a férfiassága nem fog működni, akkor az egy nagyon súlyos önleértékelés lesz a férfi embernek az életében, ami hát őről szól. És mit fog érinteni? A derekában a csigolyákat. Vagyis nem a prostata sejtek költöztek be a derékba, hanem az önleértékelés miatt alakulnak ki csonthiányos lyukak a csigolyában. Ezek a csonthiányos területek, illetve ezek a csonthiányos
történetek egészen a csigolya összeroppanásához is vezethetnek. A medence mindig a gyerekkel kapcsolatos történetről szól, főleg a kismedence, és természetesen, hogy itt is a konfliktusnak az ereje dönti el, hogy a csontok lesznek érintve, vagy az izmok lesznek érintve, vagy az ízületek, vagy pedig éppenséggel az erek. A szimfízis, vagyis a szeméremizület a szexualitásban megélt önleértékelésünket fogja megjeleníteni, konfliktus aktív szakaszban bontjuk, nem fáj, megoldásban elképesztő fájdalmat tud okozni. Csípőizület arról szól, hogy én nem bírom ezt már ki, képtelen vagyok elviselni azt, ami van, és a combom meg, hogy nem bírom elviselni, tehát képtelen vagyok elviselni, nem bírom elviselni. Lásd, ha ezt folyamatosan valaki fenntartja, akkor spontán combnyak törése lesz, mert az egyik oldali combnyak teljesen hát elmésztelenedik. A térdizület a rugalmasságát adja a járásnak és a haladásunknak, és ha ebben élünk meg önleértékelést, vagyis rugalmatlanok vagyunk, makacsok vagyunk, akkor a térdünket fogjuk szétbontani és összerakni, vagyis a sportossággal kapcsolatos konfliktusok is a térdünket fogják lebontani és visszaépíteni, szintén anya-gyerek partner oldal. A lábszár csontunk is a menéssel kapcsolatos történeteket fogja megjeleníteni, amikor én nagyon súlyosan lekötve vagyok, képtelen vagyok tovább lépni egy adott helyzetből, akkor nem a visszereimet fogom szétszedni, hanem a csontjaimat fogom lebontani, majd visszaépíteni, illetve minden olyan történet, ami a tovább lépéssel, a haladással, a gyors mozgással kapcsolatos, az szintén a lábszáramat fogja természetesen érinteni. Ne felejtjük el, hogy a ugrócsont, tehát a bokaizületnek az ugrócsontja természetesen azzal lesz kapcsolatban, hogy képtelen vagyok kiugrani egy adott helyzetből. A lábam pedig, hogy képtelen vagyok megállni, kiállni önmagamért. A könyökizületünk az a külső része érintett, ha képtelen vagyok kijutni a vetélytársamat, aki mellettem van. A belső könyök az természetesen a magamhoz való ölelés, tehát ahhoz képtelen vagyok megölelni azt, akit nagyon szeretnék. Jobbkezesnek a partner oldala, a jobb oldalt van, tehát ha belül fájak a könyöke, mert ugye az epicondylitis medialis humeri, egészségedre, vagyis a felkarcsontnak a belső bütyke az, ami gyulladásba kerül akkor, mikor megoldásra indul a program, akkor ez természetesen fájdalmat fog okozni. És a karunk is természetesen, amit a karunkra asszociálunk, a belső része mindig a magamhoz való közelítés, a külső része pedig ugye a tőlem való eltávolításra vagyok képtelen. A csukló a szorosan kezembe tartani a dolgokat, a kezem pedig a kézhez asszociált történetekről fog szólni. Tehát erről nagyon röviden ennyit tudnék mondani, és lám, hogy azért az előbbi dolgokból néhányat azért ide összegyűjtöttem. Nagyon köszönjük ezt az átfogó átismétlést. Erről már szó volt különben az ízületekről szóló előadásban a múlt héten, és hoztam itt egy képet a csontról, hogy lássuk, hogy miről is szól a csont azon kívül, hogy önleértékelés, önpusztítás. Nyilvánvaló, ugye tudjuk, hogy a vérképzésnek a főhelye a csont. És ha a csont szivacsos állományában, ugye az ősejtekből lesz minden olyan alakos elem, ami a vérben kering. Láthatjuk, hogy a vörös vérsejtek, a vérlemezkék és az ötféle fehér vérsejt, az mind itt képződik a csontvelőben. Természetesen most már, hogyha elindítom az önleértékelési programot, és elkezdem bontani a csontnak az állományát, akkor logikus,
hogy beindul ezeknek az alakos elemek képzésében a zavar, vagyis kevesebbek lesznek, mint voltak, és ezt nevezzük anémiának, hogyha a vörös vértestekről van szó, és a fehérvérsejtek számának a csökkenését is meg fogjuk tapasztalni konfliktus aktív fázisban. Nézzük, mit ír Hammer doktor ebben az esetben az oszteolízisről, vagyis a csontnak a bontásáról. Ez az egész csontlebontás ugye azt jelenti, hogy az adott témában, ugye felsoroltam, hogy melyik csontunk miben érintett, az adott témában elkezdjük a csontot, az adott csontot lebontani. Ez lesz a konfliktus aktív szakaszban, és ilyenkor hát gyakorlatilag csonthiány lép fel, és a röntgenen olyan lyukak jelennek meg, amin természetesen több sugár megy át, mint a többi részen, tehát sötétebb lesz a kép, mint a csont többi részén. Amikor erről van szó, hát akkor a konfliktus aktív fázisban, tehát amint mondtam, a vérképzés is érintett lesz, és nem csak anémia, hanem Palmielov-tízis is keletkezik. Tehát ebben a fázisban nincsenek fájdalmak, hanem folyik a csontnak a lebontása mindenféle tünet nélkül. Nyilvánvaló, hogy az anémiának lesznek következményei. Emelkedik amúgy a konfliktus aktív fázisban, mindig emelkedik a pulzus, ugye szaporább lesz a pulzusunk, gyorsabb lesz a légzésünk, és a csökkent vörösvértes szám eleve megköveteli a gyorsabb keringést, mert ugye kevesebb hordozóeszközzel ugyanazt az oxigén mennyiséget úgy tudom elvégezni, hogyha gyorsítom ennek a sebességét. A megoldási szakaszban aztán van először ugye az ödéma, vagyis az a rész, amikor a megoldásban folyadék áramlik a gyógyuló csontszövetbe, és ez feszíteni fogja a csonthártyát, a periosteumot, mégpedig annak az alsó részét, és ez a feszülés egy nagyon-nagyon élénk fájdalmat fog okozni. A csontnak a visszaalakulása beindul, ugye, és ezt már a röntgenkép is mutatni fogja, és ezt természetesen már rossz indulatúnak nevezik, oszteoszarkomának. Ugye, még egyszer elmondom, ha törött csont körül alakul ki egy intenzívebb csontárnyék, tehát fehérebb és erősebb és keményebb, az egy teljesen normális dolog. De ha nem törés történt, hanem csak úgy megjelent magától egy csonton egy megvastagodás, vagy egy világosabb színű képlet, mint a környezete, mert ugye megtörténik a visszaépítés, feltelnek a lukak, amelyek konfliktus aktív szakaszban alakultak ki, akkor ez már rögtön rossz indulatú történetnek fog számítani. Ne felejtjük el, hogy a vérképzés is beindul ilyenkor, és természetesen, hogy az első lépésben a fehérvérsejtek lesznek azok, amelyek helyre fognak állni. Nem rögtön a megfelelő számban. Kezdetben nagy számú fehérvérsejt dobódik az érpályára, de ezek még blasztok, vagyis még nem érett sejtek. Az előzőképpen mutattam, hogy az őssejtből a kialakult sejtig több érési folyamaton megy át mindegyik sejtünk. De ezek még nem értek el a teljes érettségiig, és már érettségi előtt kikerültek az érpályába nagy számban. Ne feledjük, hogy az exudatív fázis azt is jelenti, hogy az erek tágulnak, és még több folyadék van bennük, mint azelőtt volt, és ezért lép fel egy úgynevezett pseudoanémia, vagyis az amúgy is kevés vörösvértest, ami ugye konfliktus aktív fázisban már kialakult, ebben a fázisban, amikor folyadék áramlik az erekbe, még kevesebbnek fog mutatni, mert nagyobb térfogatban fog elveszni az a kevés is, ami volt. A fehérvérsejt számnak ugye a növekedését leukémiának nevezik.
Az epileptoid krízisben semmi különösebb történet nincsen, megszűnik a csontnak a fájdalma átmenetileg, a víz kinyomódik a csontokból, ezért szűnik meg a fájdalom, az agyból is kinyomódik, az agyi központból is kinyomódik a víz, megszűnik a fejfájás, és rengeteg vizeletet ürítünk. Aztán a második rész, amikor jön a hegesedési fázis, újra megjelenik a fájdalom, mert most fog a kalcium beépülni abba a matrixba, amit előtte az exudatív fázis alatt visszaépített a szervezetünk. Tehát itt igenis szükség van kalcium dús táplálékra, és olyan kalciumra, ami beépül a szervezetünkbe, tehát szerves kalciumról beszélek, és nem szervetlen kalciumról természetesen, levertnek és nagyon gyengének fogjuk érezni magunkat, és itt fog helyre rakódni a vörösvértestek és a trombociták száma. Ugye hallottunk olyanról, hogy függő gyógyulás. Ha most ebből a pillanatból, ebből a helyzetből akad el, és újraindul az egész program, akkor nyilván poliglobulia lesz, vagyis a vörösvértestek száma fog felemelkedni magasabbra, mint kéne. És hát ugye ezt hogy oldjuk meg? Vérlebocsátással. A trombociták száma is ebben a helyzetben elakadhat, és magas értéket fog mutatni. Ugyanakkor, ha az exudatív fázisban történik az elakadás, akkor ugye krónikus leukémiákról fogunk beszélni. Láthatjuk, hogy itt a képen ábrázolja Hammer doktor számunkra, hogy itt megtörténik a csontnak a sorvasztása, ugye? A második, a megoldási szakaszban megtörténik a csontnak a visszaépítése, duzzanat a fájdalom, és a végére az egész csont vastagabb lesz, mint volt, mert ez a biológiai értelem. A klinikai diagnózist ugye mindig a vérkép határozza meg. A leukémiás betegek, mondjam azt, hogy laborleletek alapján tartják magukat betegnek. Az, hogy mi a panasza, az már ugye senkit nem érdekel. A kérdés, hogy milyen mélyen mentek bele a labor értékeknek az analízisébe, és most már nem csak vérkép vizsgálat történik, hanem molekuláris szinten is történnek egyéb vizsgálatok. Ez az akadémiai, az akadémikus orvoslás szerint működő diagnózisokat látjuk írtam a képen. Igen. De mindenki tudja, drága Karesz, hogy a laborvizsgálatoknál a nagyon pici eltérést is már becsillagozza a számítógép, igen, és gyakorlatilag egy minimális eltérésnél is csak csillagokat látunk, és ez nagyon komolyan, igen, komolyan mondom, látunk, hogy csillagokat látunk, mert csillagászati következtetéseket vonnak le egy féltizednyi igen, azért kis eltéréssel egyezünk is. Meg, hogy azért itten nagyon komoly eltérésekről van szó, tehát nem a koleszterin szintről beszélünk, hanem nagyon komoly eltérésekről, és az, aki volt már anémiás, vérszegény, az nagyon is tudja, hogy milyen fáradékonynak és gyengének érzi magát. Tehát ha most mondjuk én a laikus közönséget igen képviselve, feltételezem azt, hogy az, aki valaki, aki most hallgatja ezt a webkonferenciát, és tudja, hogy ő anémiás, akkor pontosan be tudja ezt a germánygyógytudománnyal lőni, hogy ez milyen szakasz, vagy milyen konfliktus. Erre ez egy fantasztikus lehetőség lenne, ha a laborleleteinket már ilyen szemmel hát, tudnánk tekinteni. Jó, akkor vegye elő mindenki a laborleletét, itt az alkalom, és egyeztessük. Mert ha azt látja, hogy a vörös vértestek száma, a hemoglobin az, és a hematokrit HTC alacsony, akkor ő konfliktus aktív szakaszban van. Nincsenek fájdalmai, de konfliktus aktív szakaszban van. Megjegyzésként el kell azt is mondani, hogy a túlzott vérzés is elindít egy anémiát, tehát akinek a nőgyógyászati problémája van, és túl nagy mennyiségben, túl gyakran vérez, annak is lesz anémiája, de az egy már egy másodlagos anémia, tehát különbséget kell tenni az egyes anémiák között. Ha valakinek van egy gyomorvérzése is, fekete, szurok fekete a széklete fél éve, akkor ő is anemizálódik, vagyis anémiás lesz. Ha valaki kemoterápiát kapott, és tönkretették a csontrendszerében a vérképző sejteket, akkor ne csodálkozunk, hogy anémiás. Tehát
itt most, ahogy a germán gyógytudomány keretén belül a lelki tényezőkről beszélek, és természetesen ezt mindig elmondom, hogy a germán gyógytudománnyal egy orvos még jobb orvos lesz, mint volt. De valaki, aki csak a germán gyógytudományt ismeri, mert olvastam egy könyvet, és azt hiszi, hogy orvos vagyok, az hatalmasakat tud tévedni, mert nem tudja értékelni a laborértékeket úgy, ahogy az valójában van. És ezért nagyon lényeges, hogy a dolgokat hát komplexen lássuk, és hát némi differenciál diagnosztikát nem árt ismerni, amit azért egyetemen szoktak tanítani, és nem természetgyógyászati képzéseken. Itt is látunk kétféle leukémiát is felírva, hát ez csak, erről is beszélni ja, egy hát pár szót. Persze, hát itt a leukémiák osztályozása az elképesztő módon elszáll, tehát most csak mondjam úgy, hogy a fő irányelveket tisztázom. Tehát ha a limfocitáknak a száma van túlzásban, azt limfoid leukémiának fogják nevezni, vagyis azt jelenti, hogy konfliktus megoldása után a limfociták túlszaporodtak, ugye ez a CLL a krónikus limfoid leukémiát jelenti, az ALL az az akut limfoid leukémiát jelenti. Nagyon érdekes, hogy a Hodgkin kort is ide teszi az akadémikus orvoslás, holott a Hodgkin limfóma, tehát a nyírok rendszereknek a visszanövése megoldási fázisban semmi, de semmi hát problémát nem jelent, mert ez egy önleértékeléshez kapcsolódó megoldást jelent, azon a részen, ahol éppen az a megduzzadt nyírokcsomó jelentkezik. Lásd a nyírokrendszerről szóló előadásomat, ott ezt teljesen részletesen kifejtem. A lefolyás szerint ugye szintén van akut és van krónikus mieloid leukémia, a CML a krónikus mieloid leukémiát jelöli. Miről szól? Elakadt a program, tehát az önleértékelésem sinen maradt. Újra meg újra találkozok azzal az emberrel, aki az önleértékelésemet fenntartja, vagy azzal a főnökkel, vagy mit tudom én. Tehát ugye kérdés, hogy én kihez kötötten éltem meg az önleértékelésemet? Anyám mondott-e valami olyat, amitől én leírtam magamat, vagy a párom mondott, vagy egy munkatársam mondott, vagy a szomszédom mondott valamit, és akkor lesz ez az egész a policiklikus lefolyás miatt egy krónikus folyamat. Van az eozinofil sejteknek is külön története, és van a neutrofil sejteknek is külön története. Tehát mondom, itt a labor szerint osztályozzák, de valójában miről van szó? Mit kell megoldani? Magát az önleértékelést kérem szépen, és onnantól már nem lesz gond. A policitémia vera, ez az, amiről beszéltem, ugye amikor a megoldás elakad a gyógyulás az epileptoid krízis után, és a vörösvértes szám lesz magas, és ez még mindig a megoldás az, hogy az önleértékelést kéne tisztázni és helyre tenni. Tehát gyakorlatilag nem a laborleleteket kellene kezelni, hanem a betegnek hát, kellene a konfliktusát megoldania. Hát igen, a beteg lelkét kéne rendbehozni, és mellékesen, másodlagosan a laborok rendeződnének. Ez a most legjobb hír, az egyik legjobb hír a ma estében. Azért van egy olyan kitétel is, hogy az, hogy mi mennyire tudjuk magunkat leírni, az elképesztő, és igenis vannak életveszélyes helyzetek, amikor szükség van transzfúzióra, szükség van valamilyen vérkészítményre, hogy az ember túlélje azt a gyógyulási szakaszt, amiben benne van. Ez ellen semmi, de semmi kifogás nincsen. Ha értem, hogy miről szól a program, és támogatom a biológiát a gyógyulási folyamatban, az teljesen természetes. Ha én ezeket a sejteket rossz indulatú sejteknek nézem, és vegyi mérgekkel próbálom elpusztítani őket és a többieket is természetesen, akkor nincs miről beszélni. Tehát ez az, ami ma félelemmel tölt el egy beteget, aki leukémiás, és ismeri a germán gyógytudományt, vagy krónikus limfoid leukémiája van, 600 ezres fehérvérsejt számmal, hogy nem mer bemenni a kórházba, mert ott semmi más nem akarnak neki, csak kemoterápiát adni. Tehát valahol a betegre rá kellene bízni azt, hogy el tudja dönteni, hogy mit akar és mit nem. Aztán vannak egészen speciális dolgok, amikor a plazmasejtek szaporodnak fel, ezt ugye mieloma multiplexnek nevezik. Ezek a plazmasejtek amúgy antitesteket termelnek,
és jellemző a, ugye, a csont felszívódás, oszteolízis. Hát nyilvánvaló, ha a csontot lebontom, akkor a kálcium szint magas lesz. A lebontott kálciumot a vér fogja elszállítani a szervezetbe, a vesék irányába, hogy megszabaduljunk tőle. De ez egy biológiai program. És természetes az anémia is, vagyis a vörös vértest csökkenésének a száma. Na most, ha ehhez az egészhez hozzátesszük a magányosság és létezés konfliktusát, az önleértékeléshez, akkor veselégtelenség is be fog állni. Amúgy a magányosság és létezés konfliktus minden esetet nagyon, de nagyon tud súlyosbítani, és a fájdalmakat extrém módon tudja felerősíteni. A Sézári szindrómáról csak annyit, hogy ez egy enyhe leukémia, amihez bőrtünetek kapcsolódnak. Tehát van elválasztási konfliktusom, meg enyhe önleértékelésem. És azért ne felejtsük el, hogy van olyan leukémia is, ahol a fehér vérsejtek száma, kérem szépen, normális, hoppá, csak hogy éppen azok úgy néznek ki, hogy nem szabályos fehér vérsejtek. Vagyis miről van szó? Ezeket az embereket már a megoldás második szakaszában kapták el, amikor még található egy-két éretlen sejt a vérképben, de gyakorlatilag ők már a programból úgymond gyakorlatilag kimentek. Rengeteg lehetőség van itt a ötféle fehérvérsejt, vörösvértest és trombociták által létrejövő kombinációkra, és hát persze ez mind-mind egy-egy külön diagnózis a medicinában, de nem az lenne a lényeg, hogy genetikai hibákat keressünk a történet mögött. Ne feledjük, hogy a genetikánkra igenis mi képesek vagyunk hatni, ez akármilyen hihetetlennek tűnik annak, aki először hallgat egy webkonferenciát. Csak felhívnám a figyelmet, hogy a weblapon a sejtbiológus professzor előadása a Princeton Egyetemről megtalálható, tessenek megnézni, mindaz, amit elmondok, nem az én kitalációm. A csontot csonthártya borítja, és ugye mondtam, hogy az érzősejtek itt vannak a csonthártyában, és amikor a csont gyógyulási szakaszban van, akkor a belső része fog feszülni. Tehát a csont gyógyulási szakaszában a fájdalmat a csonthártyának a belső részének a feszülése, nyúlása fogja okozni. Na de a csonthártyának van egy úgynevezett ektodermális oldala, vagyis a külső oldala az, ami olyan fantomfájdalomnak a létrehozásában játszik szerepet, amit gyakorlatilag reumának nevezünk. Aki ismeri behatóan a germán gyógytudományt, tudja, hogy az ektodermális elválasztási konfliktusról lévén szó, ugye, vagyis a laphámoknak a működése kétféleképpen történhet meg. Az elválasztási konfliktusban, konfliktus aktív szakaszban, amint elmondtam a bevezetőben, nincsen tünet, nincs fájdalom, de a megoldásban fáj, ez a laphám szerinti szenzibilizáció, laphám érzékenység, vagy nevezhetném így, hogy magyarítsam, kültakaró séma szerinti érzékenyítés vagy szenzibilitás, de van egy úgynevezett őszányálka hártya séma szerinti érzékenyítés vagy szenzibilitás, ami ugye szintén a laphámot érinti, és ez pont fordítva működik, ez konfliktus aktív szakaszban okoz fájdalmat, és a megoldásban lesz, tűnik el a fájdalom, majd az epileptoid krízisben ismételten erős fájdalom. Na ide tartozik a csonthártyának a külső rétege. És ezért van az, hogy brutális elválasztási konfliktusban, amikor vagy a csonthártyában tapasztalunk fájdalmat, vagy pedig egy másnak okozott fájdalom miatt történik ez meg, ez a konfliktus aktív szakaszban létrejön egy széterjedő, szúró fájdalom, mintha 1000 forró hangya mászna a csontomon, mondja a beteg, és ezt nevezzük reumának, mert ez egy széterjedő fájdalom.
Ugyanakkor ebben a helyzetben a felhám érzéketlen marad, és zsibbat hűvös, ez lesz a neurodermitis. Tehát az ilyen beteg azt mondja, hogy fázik a lába, felhúz két-három zoknit a lábára, még a kezére is zoknikat húz, ha az is érintett. Tehát fáznak a végtagjai, viszont egy szúró, széterjedő fájdalmat érez a végtagjaiban, ez a reuma. A megoldási szakaszban, a konfliktus megoldásában az érzés csökkenés áll be a csonthártyában, viszont a bőrön fokozott érzékenység jelenik, tehát ott már meleg lesz a végtag, és gyakorlatilag akkor mondjam azt, hogy a fájdalom a mélyről feljön a felszínre. Na most ehhez, hogyha hozzátesszük a szindrómát, és a folyadék beáramlás fokozódását elképzeljük, akkor el tudjuk képzelni, hogy mekkora mértékben fogja ez a tüneteket erősíteni. És ugyanakkor van még egy kérdés, ugye a csonthártyának a fájdalma, ez abban az esetben, amikor a csont visszaépítése történik meg, akkor belülről fogja ezt feszíteni. Tehát egy nagyon komplex dologról van szó, és ezt szeretném a következőkben egy kicsit részletezni Hámer doktor My Student and Mayhem című munkájának a segítségével. Láthatunk itt három programot egymás alatt. A felsőben a csonthártya ideg hártyájának a fájdalma, konfliktus aktív fázisban, ugye brutális elválasztási konfliktus, fájdalom van. Ha a csontnak a megoldási szakaszában vagyunk, és csont visszaépülésről is beszélünk, akkor természetesen ez azt jelenti, hogy a fájdalom fokozódik azért is, mert a csont belülről feszíti a csonthártyát. És hogyha még egy magányosság és létezés konfliktust is hozzáteszek, akkor még több folyadék áramlik be, és ez is fokozza a fájdalmat. Na, ezt nevezi Hámer doktor hármas szindrómának. Ez az a fájdalom, ami elképesztő, ami kibírhatatlannak tűnik. No, de kérem szépen, ha My Student-en Mayhem-t alkalmazzuk, akkor amint látjuk, az ektodermális programot letransformálja, vagyis a fájdalom azonnal csökkenni fog a csonthártya felszínén, és a megoldási szakasz is kisebb konfliktus tömeg miatt gyakorlatilag elviselhető lesz. A csontnak a megoldási szakaszában optimalizálja a magát a csont gyógyulását, és áttolja a exudatív fázisból a hegesedési fázisba a programot, a My Student and Mayhem hallgatása. A magányosság, létezés, konfliktust megélő ember, ha hallgatja a My Student and Mayhem-t, ezt az egész programot, tehát a vesegyűjtő csatorna lezárását leállítja, satuféket tesz be, és gyakorlatilag ez az egész meggátolja azt, hogy feles vízmennyiség gyűjjön össze akkor az adott gyógyuló szervekben. Tehát a hármas szindrómára van megoldás, és ez a csodálatos My Student and Mayhem hallgatása. A konfliktus aktív fázisban senki se fogja hallgatni, mert ugye ott nincs fájdalom, és még nem tudatosodott bennünk, hogy mit művelünk magunkkal. De a megoldási fázisban hallgatjuk, mert jön a fájdalom. A beteg biztos lehet benne, hogy csak a biológiailag feltétlenül szükséges fájdalmakat kell elviselnie. Amikor az exudatív fázis elkezdődik, és elkezdődje hallgatni, akkor annyit fog elérni a paciens, hogy újabb és újabb konfliktus recidívák nem fognak becsapódni a lelkébe. Ezért kell éjjel és nappal is hallgatni, és ne feledjük el, hogy itt ezt a folyamatot nem lehet átugrani, ennek van egy biológiai értelme,
itt termelődik az a méz, az a csontszövet, kallusz, ami ezután majd a hegesedési fázisban fog beépülni a csontba. Tehát a beteg, ha tisztában van azzal, hogy ez a fájdalom adott ideig fog tartani, akkor tudja, hogy van eleje, van vége, és van értelme. Az a biológiai értelme a fájdalomnak, hogy maradjon nyugodtan, mert a gyógyulási szakaszban levő csont nagyon törékeny. És ezt nem szabad piszkálni, nem szabad megszúrni, mert amikor ugye ilyenkor csontbiopsziát csinálnak a betegnek, átszúrják azt a csonthártyát, ami bandásként, kötésként körülveszi az egész csontot, ha ezt átszúrják, akkor az a laza csontállomány kifolyik azon a lyukon keresztül, és még nagyobb lesz a csontszövet széterjedése, mint volt. Sajnos ismerünk ilyen történetet, amikor 16 éves leánynak szúrták meg a vállizületét, és hatalmasan nőtt az egész folyamat és daganat. Tehát ha tudjuk, hogy a fájdalomnak értelme van, és lejárati ideje van, akkor képesek leszünk arra, hogy ezt az egészet megoldjuk. Az exudatív fázis normál esetben maximálisan 2 hónapig tart, nagyon-nagyon súlyos esetben 3 hónapig is elhúzódhat, de a legtöbb esetben ennél sokkal rövidebb idő alatt kifut. Tehát jó lenne, hogyha ezzel tisztában lennénk. Ebben a helyzetben beadott kábító fájdalomcsillapító a legveszélyesebb történet. Nem jelent megoldást a morfiummal történő áthidalás, sokan megpróbálták és az életükkel fizettek érte. A kétoldali csontfájdalom ugye azzal a különlegességgel jár, hogy itt van, ahogy Hammer doktor is nevezi, egy bestiális epileptikus csontfájdalom dupla krízis. Na itt ugye arról van szó, hogy mind anyagyerek, mind partner oldalon megért önleértékelést fogunk helyre tenni. Ennek különben viselkedésbeli változás is a következménye. Ezek az emberek lesznek azok, akiket úgy mondjuk, hogy megalomán konstellációban szenvednek. Amikor elkezdik hallgatni a más studenten méghent, helyre teszik az önleértékelésüket, és ugye mindkét oldalon van fájdalmas csontjuk, jobb és bal oldalon is, nyilvánvaló 5 napig egy bestiális epileptoid csontfájdalmat fognak elszenvedni, de egy jó terapeuta vagy kedves családtag segítségével ezt át tudja vészelni. Most ezután már ilyen fájdalom nem lesz. Úgyhogy ezt nagyon komolyan kellene venni, hogy ilyenkor oda kéne figyelni arra, hogy ez az ember ne maradjon magányos, leérezze, hogy mellette vannak, és minden más fájdalomcsillapító eljárás használható a fájdalom megoldásában. Tehát még egyszer mondom, ott van ilyen probléma, ahol mind anyagyerek, mind pedig partner oldalon volt valakinek önleértékelése, amit helyrehozott. Hammer doktor eskütételt helyettesítő nyilatkozatát már a archaikus varázsdallam bemutatásánál is felolvastam, de ismét felolvasom, mert nem tudjuk elképzelni, mekkora jelentőséggel bír ez a fantasztikus, archaikus dallam. Kedves betegeim, ma egy isteni ajándékot adok nektek, a My Student Elmékent, az ősi archaikus dallamot, amit ingyenesen le lehet tölteni, hogy minden beteg élvezhesse ezt az isteni ajándékot az archaikus melódiák könyvből. A My Student Elmékhen szövegének és dallamának szerzőjeként minden betegemnek át szeretném ajándékba nyújtani ezt a mágikus erejű dalt, és megtiltom az eredeti dal bármiféle megváltoztatását, amit én személyesen szentnek és gyógyítónak tekintek, és megtiltom a dal bármi nemű kereskedelmi értékesítését. Kizárólag személyes használatra a www.universitetsanderfjord.com weblapról tölthető le,
Hát a helyzet az, hogy már, hogy is mondjam, nem térítésmentesen történik ez meg, és nagyon lényeges kérdés, hogy honnan jutunk hozzá az eredeti dallamhoz, mert ugye nem kell ecsetelnem, hogy vannak ellenérdekelt társaságok, akik mindent elkövetnek annak érdekében, hogy ezt a dalt meghamisítsák, ne a megfelelő hangnemben és stílusban menjen, és interneten mindenféle egyéb hát variációt és dolgot el lehet érni, tehát csak az eredeti forrásból szabad ezt hallgatni. Arra is felhívom a figyelmet, hogy a más studenten Mayhem részletesen egy teljes webkonferencia előadásban be lett mutatva, tehát részleteket abból az előadásból is mindenki megtudhat. Tessenek élni a lehetőséggel, hogy ezek az előadások ingyenesen elérhetőek mindenki számára a világ bármely részén, Ausztráliától Franciaországig és Németországtól Sepsiszentgyörgyig.